Sziasztok! Ma az Európai Unióról fogok feltenni kérdéseket Marcának és Koppánynak. Koppány, neked mit jelent Európai Uniós tagnak lenni? Nekem fontos, hogy egy összetartó közösségbe lehessek, akkor fontos a béke, a szabadság és az együttműködés. És Marci, ennek hogyan jelenik meg a mindennapjaidban? A mindennapjaimban ez úgy jelenik meg, hogy szabadon utazhatok uniós országokba, és szabadon tanulhatok és dolgozhatok külföldön. És miben érzed azt, hogy részes vagy az európai demokratikus folyamatoknak? Ezt abban érzem, hogy szavaztatok a választásokon, és ilyenkor beleszólásom van abból, hogy kiképviseljen engem az Európai Parlamentben. És Marci, te miben szeretnél változást látni? Abban szeretnék változást, hogy az EU jobban figyeljen az emberek mindennapi gondjaira, például az oktatásra, a megélhetésre és a környezetvédelemre. Köszönöm. Ez volt az EU Podcast, köszönjük a figyelmet!